az jó, ha nem, akkor én megkérem a testvéremet, hogy egy pici Istentől elvett lélek által erősítsen a benetek is, talán tegyen fel olyan kérdéseket, mert válaszokat fogadna az Isten, hogy mire gondolt ő. És én azt kérem a Szentlélek Istentől, hogy nyissa meg a szíveteket, Dani pedig megáldom az Úr Jézus Krisztus nevében, hogy mindazt, amit a Szentlélek, a vigasztalás lelke belé helyezett, ő át tudja nektek adni. Legyen kész, nyitott a szívetek, elmétek, fületek mindenre az Úr Jézus Krisztus nevében. Ámen. Ámen. Köszönöm szépen. Nagyon nagy szeretettel köszöntelek titeket, és nem véletlenül, hogy János így indította ezt a mai Isten tiszteletet, hiszen a mai igei gondolatoknak a címe az, hogy kapcsolat Istennel. És nagyon érdekes, mert ez egy nagyon egyszerű szókapcsolat, ha lehet így mondani. De hogyha azt mondom rögtön, hogy hú, én erről már annyit hallottam, hú, ez nekem annyira ismerős, akkor még azt mondom, hogy nem hallottál róla eleget. Akkor még nem ismered azt az igazi mélységet és magasságot, amivel Isten meg tud és meg akar téged látogatni. És én szeretnék ebben előrelépni, és kapok Istentől bátorítást arra, kapok apró jeleket, vagy nagyobb jeleket, hogy van még bennem sokkal több. Ezt tudjuk az eszünkkel, csak a hétköznapoknak a meg annyi tennivalója hajlamos az eszünket felülbírálni, és megfeledkezni arról, hogy Istennél van még több, van még jó. És tudod, engem felvillanyoz nagyon, amikor Isten apró kis bizonyságokat ad. Ezt el is szoktam nektek mondani, és most a hétnek az egyik legkedvesebb kis bizonysága, az egy két Zsoltárhoz fűződik. Van egy betegem, akit néhány héttel ezelőtt előjegyeztem műtétre, és mivel kiderült, hogy neki még van ilyen elmaradása valami hittanházi feladattal, mondtam neki, hogy a felvétele napján reggel azzal a két Zsoltárral fogjuk indítani a beszélgetésünket, amikor jön. És készültem rá, Isten által elkedett már előtte, hogy de jó lesz megkérdezni reggel a viziten ezt a gyermeket, hogy na, mesélj nekem a Zsoltárról, csak ne is mesélj, hanem mit dolgoztál fel ezekből a Zsoltárokban. És az első pillanat azért lett, mert a gyermek az erőteljesen megfeledkezett az ígéretéről. Mert hogy nagy ígéreteket tett arra, hogy készülni fog. Azt mondtam neki, hogy nem baj, addig nem mész haza, ameddig ezt át nem beszéltük rendesen. Persze amúgy is hosszabbra volt tervezve az ő benntartózkodása. És ami a kedves bizonyság volt ebből, hogy eltelt egy-két nap, és minden nap nyúztam. És akkor második nap már megkerült a Bibliája, meg ez a hittal jegyzett füzete az éjjeli szekrényére. Még egy nap eltelt, és amikor nagy szenvedések közepette átkötöztem, akkor már el tudtam mondani azt, hogy az Úr az én pásztorom, nem szűkölködött. Testvérek, ez nekem annyira tetszett, ugye nem ez a cím ennek a Zsoltárnak, de lehetne úgy hívni, hogy Zsoltár a kórházban, kúros hangszerre, kórházi tartózkodás idejére. Na, tehát, dicsőség Istennek, hogy mondja nekünk ezeket az átéléseket, és ez mind az vele való kapcsolatnak a mélyülését szolgálja. Egyébként az is a vele való kapcsolat mélyülését szolgálja, hogy föl van húzva az eredmény, mert olyan telibe kapod a fényt, testvérem, hogyha jó helyen helyezkedsz, hogy az hihetetlen. Isten így akar téged beragyogni, így akar neked nap mint nap áldásokat adni. Olyan igeverseket fogok felolvasni, amit a Kolossi levélben találunk. Kolossi levélhez itt levél második rész, 6., 7. verse. Kérlek tényleg, hogy álljatok föl, nektek szól, nekem szól. Kolossi beliekhez levél második rész, 6. és 7. verse. Mivel tehát már elfogadtátok Krisztus Jézust az Urat, éljetek is ő benne. Gyökerezzetek meg és épüljetek fel ő benne, erősödjetek meg a hitáltal, amit tanultátok, és hálaadásotok legyen egyre bőségesebb. Ámen! Úgy legyen, foglaljatok helyet, és megyünk ki Isten igéjét a mélységeiben. Ebből a két igeversben is kiderül, hogy Isten szeret, Isten áld, Isten tanít, Isten körülölel, de ehhez kell a te aktív jelenléted. Ha Isten meg akar áldani, és húzod a fejedet az áldó kéz alól, vagy oda sem teszed, az már a te felelősséged. Isten szeret téged, hogyha hátat fordítasz, nem jó hozzáállás. Isten körül akar ölelni, de hogyha eltaszítod az ő kezét, akkor nem lesz belőle igazi körülölelés. Isten akar tanítani, de hogyha tiltakozol a tanítás ellen, nem fog meggyökerezni. Nem lesz jó talaj a szíved arra, amit Isten tanítani akar. És vissza a címhez, kapcsolat Istennel. Ne válaszold meg hangosan, de magadban kérlek, hogy nagyon őszintén válaszold meg. Most, milyen a kapcsolatod a mindenható Istennel, a Teremtővel? Távkapcsolat? Egy közeli kapcsolat? Olyan, mint egy házasság?
olyan, mint egy barátság. És ugye elnök hirdette, hogy lesz ilyen konferencia és egy intimitás Istennel. Nem mondd ki hangosan, de magadban kérlek, hogy mondd ki, hogy milyen kapcsolatban vagy Istennel. Nagyon közeli, bensőséges, vagy egy távol kapcsolat. Amikor fölhívod, de nem vagy kíváncsi arra, hogy mi lesz a beszélgetés része az ő oldaláról. És ami nagyon fontos, és ezért örültem ennek a dalnak, hogy fiad vagyok, atyám, és fogom is még kérni majd az igehirdetés után ezt a dalt, mert Isten ebből a kapcsolati kérdésből ezt hozta elém, hogy atyát akarok lenni. És ez az első nagyon fontos üzenet ma reggel, hogy Isten atyát akar lenni. Te akarod, hogy atyád legyen? Te akarod, hogy atyád legyen a mindenható Isten? Nem haver. Atya. Atya. Nagyon szeretem azt a történetet, amikor Jézus bemerítkezik. És János előre megkapta ezt kijelentésben, hogy majd akire rászáll galamb formájában Isten szelleme, az lesz a messiás, aki utána jön, és aki majd tűzzel fog keresztelni. Vágyódunk erre a tűzzel való keresztségre, mert itt van egyébként a tűzkeresztség a Földön. Vágyódsz erre a tűzkeresztségre nap mint nap? Mert én nagyon vágyódok rá. Amen. Én vágyódom arra, hogy az, aki tűzzel keresztel, az ne hetente egyszer látogasson meg engem vasárnap 9:30, hanem minden reggel 9:30 is, meg korábban is, meg későbben is. Tudod, milyen jó, amikor ez a tűz fölvillanyoz téged, és azt érzed, hogy jaj, de jó, hogy nem bírok aludni éjjel, mert imádkozhatok. Tudjátok, hányszor keltem úgy föl éjszaka, hogy a kutyafára. Arra készülök hetek óta, hogy majd alszom egy jót. Mi a búbánat az, ami mondjuk hajnali 3-kor föl kell? Miért nem? Hát mondom, reggel nem bírok kimászni az ágyban, és azért meg kell találnom kávéfőzőt. Testvérem, és Isten egy ilyen nem örömteli ébredés után azt mondta csak, nem megdörgő hangon, nagyon kedvesen megértettem, imádkozzál már, tessék! És azt mondtam, hogy de, halleluja! Nem hajnali 3-kor szeretek elsősorban imádkozni, de hát nem erről szól Istennel a kapcsolatom, hogy amikor alkalmas és alkalmatlan az idő, hát használd ki, forgolódjál 2 órát és imádkozzál közben 2 órát, és nem gondolkozz azon, hogy majd honnan lesz erőd reggel, mert ha forgolódsz, azzal nem jutsz előrébb, de ha imádkozol, majd Isten szelleme ad neked erőt, ad neked tűzkeresztséget. Tehát Isten neked is ezt akarja mondani, hogy te vagy az én szeretett fiam, te vagy az én gyermekem. Mert ugye Jézus bemerítkezett, és akkor hang hallatszott a mennyből, hogy te vagy az én szeretett fiam. És úgy gondolom, hogy ha elfogadjuk azt, hogy Krisztus mindent fölvitt a keresztfára, legyen az betegség, legyen az bűn, legyen az bármi, ami elválaszt az atyától, és megszerezte azt a jogot, hogy örökös vagy, te és én, hogy fiak vagyunk, te és én, és ezt mondom a nőtestvéreknek is. Fiak vagyunk, lányok vagytok, Isten lányai, Isten fiai, akkor Krisztus jogosságot szerzett arra, lehetőséget teremtett arra, hogy az atya neked is azt mondja, hogy te vagy az én szeretett gyermekem. Ezt el kell hívnünk és el kell fogadnunk. A Kolossében érkezett levélnek a második részében ez a néhány igevers nagyon mély tartalmakat hordoz. Az első az, hogy éljetek ő benne. Ez a levél is azért tetszik, mert gyülekezetnek írta az apostol. Olyan embereknek, mint te és én. Olyan embereknek, akiknek vannak kudarcai és vannak sikerei. Családban, gyülekezetben, munkahelyen, mindennapi életben. És azt mondja, hogy mivel tehát már elfogadtátok Krisztus Jézust az Urat, tehát ez egyértelműen arra felhívás, hogy hozzátok szóló kedves testvéreim, barátaim, akik már elfogadtátok Krisztus Jézust az Urat, és rögtön teszek egy másik mondatot is, ha még nem fogadtad el, akkor ma itt van a lehetőség, hogy elfogad Krisztus Jézust az Urat, mert ő az életednek az egyetlen lehetőség arra, hogy valódi életed lehessen. És nem menj haza úgy, hogy nem hozod meg ezt a döntést, hogy kimondod, hogy fiad vagyok, atyám, mert Krisztus ezért halt meg, és ezért támad föl. Tehát, mivel már elfogadtátok Krisztus Jézust az Urat, éljetek is ő benne. És itt most meg fogunk vizsgálni családi kapcsolatokat. Apák, atyák, fiak, anyák és lányok. Az éljetek ő benne, éljetek általa, vagy éljétek meg őt a mindennapjaitokban, függetlenül attól, hogy atya vagy anya vagy lány vagy fiú vagy. Nagyon fontos, hogy komolyan vegyed. És ezt a megélését Istennek
nagyon-nagyon komolyan tessék bennünk. Kezdem az atyákkal, mert hozzám ez áll a legközelebb. És mindig mondom, és hangsúlyozom, hogy beszélek fizikai apákról, anyákról, és szellemi apákról, anyákról. Beszélek fizikai, vér szerinti gyermekekről, és beszélek szellemi gyermekekről, mert ezt tudjátok, hogy egy gyülekezet, Isten családja is így működik, hogy bizony vannak szellemi gyermekeink és szellemi atyáink, anyáink, és ezek a kapcsolatok nagyon fontosak. Milyen apák vagyunk? Apák. Fizikai és szellemi apák. Milyen apák vagytok? Milyen apa vagyok én? És aztán nagyon érdekes, hogy a Bibliában, ha végignézitek, kevés jó apa. Kevés kiváló apa modell van. És most nem kezdem el sorolni a negatív példákat, de mondjuk azért kiemelném a pozitív példák közül Jobb, aki olyan végtelen szeretettel és Istenre való figyeléssel volt ott Isten előtt állandóan a gyermekeiért, aki egy olyan példát adott nekünk is, hogy kell kitartani hűséggel Krisztus mellett, ugye nekünk, ő pedig Istent ismerte, Isten mellett, hogy valami hihetetlen, igazi atyai tulajdonság. Nem, hogy nem beszélt össze-vissza, nem, hogy nem átkozta meg ugye az Istent és fordult el tőle, hanem azt mondta, hogy nem, akkor is benne bízom. És Isten ezt nagyon gazdagon megáldotta, mert újra atyává tette, újra gyermekeket kapott. És nekem meggyőződésem az, hogy itt közöttünk, és Istennek az a célja, hogy fiak legyünk, majd atyák legyünk. És ez változik az életünk folyamán. Van, akinek fia leszek, mert ő lesz a szellemi atyám, van, akinek pedig atya leszek. És kedves nőtestvérek, lányok vagytok, és anyák vagytok, és működnie kell ezeknek a szellemi kapcsolatoknak. Milyen apa vagyok, visszakanyarodom. A legjobb példa, mert egyébként tetszik Pálnak az atyai hozzáállása is, ugye, ahogy Timóteust és a gyülekezeteket pásztorolta, tehát ez is egy nagyon jó atyai példa. Azért a legjobb példa Isten adja nekünk. És szeretem ezt a kérdést mindig föltenni magamnak, hogy hol vagyok én, mint apa, mint atya, és hogy reagálok én, mint apa és atya bizonyos szituációkban. És most maradunk a földi síkban, mert ezek nagyon jó példát szolgáltatnak. Van, amikor nagyon könnyű a fiakkal és lányokkal. Amikor arról beszélgetünk, hogy mondjuk István király mennyi ideig volt fejedelem, meg utána hány évig volt király, ez egy olyan építő, jó beszélgetés, hogy hú, de jó, a gyerekeim már ilyeneket tanulnak. Amikor olyan pankráció van a hátsó ülésen, hogy Pintér Béla testvérünket hívom segítségre, és úgy zúgatom valamelyik dicsőítő címét, már megkérdezik a gyerekek, hogy mit csinálsz abban. Mondom, csak nem akarom hallgatni, hogy mit csináltok, mert ez nem pankráció, az egy színlevés, de itt komoly bunyó megy. Akkor hogy reagálok én, mint atya? Amikor fölteszik este azt a kérdést, hogy hány ördögöt űzött ki Jézus Mária Magdalénában, hát ez még csak hagyjál, mert erre az ember tud válaszolni. És minden 5 percen belül eljutunk odáig, hogy beszéljünk az abortuszról, a parázdaságról, a prostitúcióról. Hát csak ülök, mondom, édes Istenem, most tényleg ennek a hétfő estének erről kell szólnia? Hogy Krisztus kiűzött 7 ördögöt Mária Magdalénában, és végig beszéljük az egész abortuszt. Hát mondom, de igen. Mert föltehetsz kérdéseket a mindenható Istennek, és ő válaszolni fog nekem. És nem azt mondja, hogy menj el innen a marhaságaiddal, hanem azt mondja, hogy gyere ide és hallgass. Hallgass meg, amit én válaszolni akarok neked. És akkor ugye az már csak a sajtortán, hogy ezek után még elkezdünk a vacsoránál beszélgetni egy másik kérdés, hogy mi a különbség a tropista meg a terrorista között. Kedves gyermekeim, azt teszem, hogy túl vagyunk minden olyan dolog, de nem vagyunk túl, mert atyuk vagyunk. És tudjátok, Isten így szeret élni. Amikor 30 év után rádöbbensz valamire, vagy 25-szer elolvasol a Bibliában, és ebben még mindig van új, és nagyon örvendez, hogy halleluja, a Szent Szellem kijelentette, akkor mit kellene neki természetes szinten gondolnia? Jól van, drágám, ugye? És nem azt mondja, hogy halleluja, hogy végre megértette. Igaz, hogy már több ezer évvel ezelőtt leírtam, érted? Igaz, hogy már 25-ször elolvastattam veled, csak éppen a szemeid voltak, hogy de az agyad nem, mert szeret, mert atya, mert áldani akar és szeretni akar. Isten atya az ő népének, de egyenként is atyánk, és én akarok tőle tanulni. És ő úgy akar atyánk lenni, hogy mi ne akarjuk őt manipulálni. Amikor családi, testvéri, baráti, ellenséges kapcsolatok vannak, és direkt indultam a családtól, és jutottam el az ellenségig, mert szerintem egy gyülekezetben is megvan minden. Bár Krisztusban vagyunk, már megváltott bennünket, és mi mindenkit szeretünk.
Szeretnénk a mi atyánknak úgy beszélni, hogy atyám, leteszem eléd ezt a helyzetet, meg azt az embert. Te látod? Remélem, hogy jól látod. Remélem, hogy úgy látod, ahogy én látom, de leteszem eléd. Igen, mert te vagy. Ugye ez egy kicsit a manipulatív beszélgetés a mi atyánknak. Nem. Isten megpróbálod manipulálni, úgysem fog sikerülni. Ne akar manipulálni. Menj oda, mondd el őszintén azt, ami benned van, és ő áldást fogadni neked, és rajtad keresztül. Mi várhat meg egy apától, egy atyától? Szeret, áld. Szeret és tanít. Szeret és körülölel. Szeret és véd. Szeret és vezet. Szeret és int. És szeret. És ez előtte és mellette és mögötte és utána és mindenhol ott van, hogy szeret. És én szeretném, hogyha ez a szerető Atya Isten, és az ő szerető szelleme tudna belőlem kijönni akkor is, amikor az élet produkál érdekes szituációkat, de atyaként kell megállnom. És tudjátok, ami még nagyon fontos a soha meg nem szűnő szeretet mellett, hogy az atyák a jövőbe mutatnak. Az atyáknak feladatuk az, hogy a jövőbe segítsék a rájuk bízottakat. Tehát a jövőbe kell mutatni az atyáknak. Megyünk tovább a fiakra. Milyenek a fiak? És fiakról még csak lehet olvasni a Bibliában, az, hogy lánya, lányai nagyon ritkán fordul elő, az is leginkább az énekek énekében, tehát nem elsősorban az anya-lánya kapcsolat, hanem a szerelmes kapcsolat tükrében, és hát így nyilván Isten és egyház kapcsolatában. Tehát a fiakat és a lányokat úgy szeretném most, hogy a végig gondolnánk, hogy ez szól. Akármilyen nemű is, vagy férfi vagy nő, fiak vagyunk, lányok vagytok, Istennek a fiai, Istennek a lányai. Milyen az igazi gyermeki kapcsolat? Én úgy gondolom, hogy elsősorban őszinte. Lehetsz őszinte Istennel. Manipulatív, nem? De őszinte lehetsz Istennel, és elmondhatod neki, ha valami benned nagyon-nagyon fáj, ha valami téged nagyon-nagyon zavar. Szintén az elmúlt hét eseménye, de erre tanítva, egy kisgyereket szintén kezeltünk, kötöztünk, és nem tetszett neki, mert fájdalmas volt az, amiben részesült, és meg kellett fogni, elvégeztük a ránk bízott feladatot, és tűrte. Tehát van az a gyermek, aki nagyon tisztízik, és tényleg nagyon nagy erőkkel ahhoz, hogy azt csinálja, amit mi szeretnénk, hogy csinálja, és van az a gyerek, akinek fáj, és ez kifejezi és sír, de alapvetően azért hagyja magát. És ezek után ez a kisgyerek, talán a másfél éves forma lehetett, megáll így velem szemben, amikor lejutott a kezelőasztalra, és azt mondja, hogy hát azért ez csúnya volt. Én úgy ledöbbentem ezen az őszintességet, hogy Isten azt mondta, hogy figyelj, elmondhatom, atyám vagyok, és te a fiam vagy. Mondd el, ha valami fáj. Ugye milyen fantasztikus az őszinte szónak az ereje. Nagyon jól esett egyébként, az meg talán, hogy Isten tanít minden apró mozzanaton keresztül. Tudjátok, fiak vagyunk és gyermekek, egy mint az előbb említettem, a mi családunkban is előfordul. Nem kell messzire mennem, mert én a saját munkaimat ugyanígy próbára tettem, meg a hosszú tűrésünket még 20-25-30 évvel ezelőtt, naponta 70-szer-7-szer. Tehát igazándiból van saját tapasztalatom is, így is, úgy is, atyaként is és fiúként is. Én, amit még látok bennünk, emberekben és most gyülekezet, emberi kapcsolatok, hogy vannak lökhárítóink, ami alapvetően egy védekező funkciót töltene be az autón is. De mi nem arra használjuk, hanem mi hárító lökéseket végzünk, anélkül, hogy bármi veszély fenyegetne bennünket, de az a biztos oldasózó. Akkor már tőle nem kapok. Testvérek, meg kell ebből térnünk. Atyám, tudjátok, milyen szomorú, amikor ilyen dolgokba megyünk bele? Tudjátok, hogy milyen szomorúság lehet az ő szívében, amikor mi hárítjuk a másikat, mi lökjük a másikat, szavakkal, tettekkel. Milyen szomorúság van egy atya szívében, amikor látja a gyermekének a nem szeretet teljes viselkedését. Ne szomorítsuk meg a mi Istenünket. János első leveléhez lapozom, második rész 12-14. János első levele, második rész 12-14. Írok nektek gyermekek, mert megbocsátattak bűneitek az ő nevéért. Írok nektek apák, mert ismeritek azt, aki kezdettől fogva van. Írok nektek ifjak, mert legyőztétek a panaszt. Írtam nektek gyermekek, mert ismeritek az atyát. Írtam nektek apák, mert ismeritek azt, aki kezdettől fogva van. Írtam nektek ifjak, mert erősek vagytok, és Isten igéje lakik bennetek, azért legyőztétek a gonoszt. Nagyon érdekes, hogy az apáknak és az ifjaknak szinte ugyanazt mondja el kétszer. Írtam és írok.
illetve írok és írtam. De a gyermekeknek azt mondja, a fiaknak és a lányoknak, a gyermekeknek először azt mondja, hogy írok nektek gyermeket, mert megbocsátattak bűneitek az ő nevéért. Fogadta el tőle Isten bűnbocsánatát. Azért írta nekünk Isten magát az üzenetét, az igét, az élő szót, hogy megértsük, hogy megbocsátatta a bűneit. És utána azt írja, hogy írtam nektek gyermeket, mert ismeritek az Atyát. Ismered az Atyát? Ismered a mindenható Atya Isten? Két válasz van. Igen, ismered. A másik, hogy nem ismered. És azt kell mondanom, hogy mind a kettőt meg lehet magyarázni, hogy jó válasz, vagy nem jó válasz. Én úgy fogalmaznék, hogy szeretnénk megismerni sokkal jobban az Atyát. Ismerjük, mert kijelentette magát az ő fiában, és a Szent Szellemben kijelenti magát nap, mint nap. Tehát van valamilyen ismeretünk az Atyáról. Természetesen, teljes mélységében nem tudtuk eddig őt megismerni, de megbocsátattak a bűneink, gyermekek vagyunk, és ismeritek az Atyát. Ha ezt a Biblia mondja, hogy ismerjük az Atyát, akkor próbáljuk meg ezt is elfogadni. Sőt, ne próbáljuk meg elfogadjuk el, jó? És ismerjük el azt is, hogy még több van benne. Még sokkal több van benne. Menjünk tovább, Golgota 4.6. Ismerni fogjátok ezt az igét is. Mivel pedig fiak vagytok, Isten elküldötte fiának szellemét, fiának lelkét, a mi szívünkbe, aki ezt kiáltja, Abbá, Atya. Mivel pedig fiak vagytok és lányok vagytok, elküldte Isten az ő szellemét. Mennyire vagy intenzív kapcsolatban Isten szellemével? Mennyire akarod csak használni a bajban, vagy mennyire akarsz vele kommunikálni naponta többször? Én erre bátorítalak titeket, hogy mivel pedig fiak vagyok, lányok vagytok, elküldte Isten az ő szellemét. És rajta keresztül mondhatjuk azt, hogy igen, édesapám, de jó, hogy vagy nekem. És van a Zsidókhoz írt levélben egy kemény igevers, Zsidókhoz írt levél 12.8. Ha pedig fenyítés nélkül maradtok, amelyben mindenki részesül, fattyak vagytok, nem pedig fiak. Tudjátok, ez nagyon kemény, mert az atyai, fiúi, anyai, lányi gyermek kapcsolatban, szülő-gyermek kapcsolatban ott van sajnos a fenyítés is, ott van az intés is. És azt mondja a Zsidókhoz írt levél, hogy fattyak vagytok. Én nem akarom ezt most részletezni, mindannyian tudjuk, hogy mit jelent az. Hogy valaki nem vér szerinti gyermek, hanem fattyú. Ha nem tűrjük azt, hogy Isten adott esetben keményen is beszélget velünk, és keményen is odaáll elénk, akkor ő nem tekint a fiainak. Tehát ez hozzá tartozik az egészséges atya-gyermek kapcsolathoz. És tudjátok, még egy nagyon-nagyon szép mondat, sok évvel ezelőtt hallottam egy lelkész barátomtól, hogy Istennél nincsen nem tervezett gyermek. Lehet, hogy te úgy jöttél a világra, hogy nem voltál a szüleid tervében. Lehet, hogy nagyon sokszor kaptál elutasítást. Lehet, hogy azt mondták, hogy te véletlen vagy. Nem! Istennél nincsen véletlen gyermek. Jó? Nagyon fontos. Fiak és lányok vagytok, mert Istennél nincsen véletlen. Atyák és fiak és lányok, után megyünk az anyáikra. És megteszem ugyanazt a kérdést, hogy milyen anyák vagytok szellemi és fizikai értelemben. Milyen anyja vagy a rábízott gyermekeknek. És azért van a példából, nekem nagyon tetszik Krisztus földi anyjának a példája, Mária. Mária volt az, aki mindig hitt a fiára, aki mindig tudta, hogy ki az, akit ő fölnevelt, ki az, akit neki adott a mindenható Isten egy rövid időre, és ki az, aki ki fog fejlődni ebből az ember Istenből, ebből az Isten emberből. És én Máriát még ilyen szempontból ideig nem vizsgáltam meg, vagy nem fókuszáltam rá az ő jellemére, de tudod, hogy mit jelent egy gyermeknek? Tudod, hogy mit jelent a gyermekednek, hogyha hiszel benne? Tudod, hogy mit jelent neki, hogyha érzi a te támogatásodat a szavaidban, a tetteidben, a körülölelésedben és az elengedésedben? Tudod, hogy mekkora erőt tudsz felszabadítani benne, ha azt érzed, hogy igen, az én édesanyám, az valóban mindent meg akar nekem adni, mutatni Istenből, az életből, Istenen keresztül, Isten segítségével. Tudod, hogy mekkora erőket tud ezt felszabadítani?
És kanyarodok is vissza rögtön az atyákhoz is. Tudjátok, hogy milyen romboló erővel tudunk lenni a gyermekeinkre, szellemi és fizikai értelemben? Ha olyan megvallásokat teszünk, ami nem Isten szellem által jön ki a szánkból, meggondolatlanságból, indulatosságból, tehetetlenségből. Ne romboljunk, anyák és atyák, hanem építsük a gyermekeinket és a ránk bízottakat a gyülekezetben és a környezetünkben, mert erre vagyunk elhívva, hogy mi is igazi szellemi házá fölépüljünk, és azok is, akik ránk vannak bízva. Tehát legyünk érzékenyek Isten drága szellemére, és adja nekünk azt a bölcsességet, tisztaságot, szentséget, amivel bátorítani, fölemelni és építeni tudunk. És ez vonatkozik a testvéri kapcsolatainkra is. És megyünk tovább. Krisztus az Atyától jött, és a mindenható Istennel volt kapcsolatban. Engem meglep az, hogyha belegondoltok, mi ugye mondjuk, hogy persze kell Bibliát olvasni, hogy kapcsolatban legyünk Istennel, kell imádkoznunk, hogy kapcsolatban legyünk Istennel, és ezt már sokszor elmondtuk, és mindannyian tudjuk az eszünkkel, és több-kevesebb aktivitással, idő rászánással, ezt folytatjuk is. Gondoljátok el, hogy Jézus miután bemerítkezett, elment 40 napra a pusztába. Gondoljátok el, hogy hányszor vonult el, hogy az atyával beszélgessen, pedig ő Isten volt, ember volt, az Isten fia volt, és mégis szüksége volt arra, hogy ne 5 perceket töltsön az atyával, mint fiú. Hogy ne 10 perceket töltsön azzal a mindenható Istennel, akinek ő a része volt. Aki a teremtéstől mindent tudott. Még neki is szüksége volt arra, hogy nagyon sok időt töltsön az atyával. Hogy erőteljes legyen a szolgálata. Hogy erőteljes legyen az, amit mond, az, amit megél. Hát ne legyünk büszkék a csendességünkre, testvérek, hogyha már egy fix időt ki tudjuk jelölni magunknak, hanem ezt próbáljuk meg bővíteni. Próbáljunk meg még többet a mindenható Istenből elvenni, mert azon lesz áldás. És tudjátok, ami nekem Máriával kapcsolatban most vált világossá, ismeritek Krisztusnak a kereszthez vezető útját, a keresztre feszítés történetét. És azt is tudjuk, hogy mindenki elszéletlen előle. A keresztnél Mária volt és János. És tudjátok, az édesanyjára, én úgy gondolom, szüksége volt ott a keresztnél, hogy végig tudja csinálni azt, amilyen eljön. Kellett hozzá az ő odaszállása és életének a letétele. De én hiszem, hogy kellett az édesanyjának az odaszállása és az élete letétele. Az, hogy sírva és értelme végignézze azt, hogy a mindenható Isten fiát előtte kínozzák és ölik meg. De Jézus Krisztusnak ez erőt adott, mert ott volt az édesanyja. Ugye milyen nagy felelősség édesanyának lenni? Ne kelljen így állnia egyikünknek sem a gyermeke előtt. De érted, hogy milyen felelősséget bízott rá Isten azzal, hogy édesanyává tett téged? Hiszen még az ő fiának is kellett édesanyja itt a földön. Anyák, ne szégyeljétek a könnyeiteket, amiket a gyermekeitekért hullottok, akik még nincsenek Isten országában, akik még nem járnak azon az úton, amin szeretnétek, hogy járjanak. Ne azt akarjátok, hogy azon az úton járjanak, amit ti szeretnétek, hanem amit Isten akarja, hogy járjanak. Ezek a könnyek, ezek majd örökkönnyek lesznek, amikor ezek a gyermekek megtalálják azt az utat, amire Isten őket elhívta. És ezért nagyon jó mindig az imádkozó édesanyák imakörére a pusztítást és a hívogatást hallani. Igen, legyen minden gyermeknek imádkozó édesanyja. És tudjátok, nagyon tetszik, hogy a gyülekezetben a testvérek folyamatosan imádkoznak a gyermekekért. És nagyon örülök, hogy fényképeket kaptak és imádkoznak, és jönnek oda a testvérek a gyermekekhez, és figyelj, érted, imádkozom, figyelj. És ma reggel bejöttünk, és nekem erről szól Isten családjába tartozni, hogy a legnagyobb gyermekünk kint megáll, és Mézes Laci és Nagy Józsi bácsi is imádkozik Rebekáért, és kijövünk az imahelyiségből, ami megint egy óriási hálaadás, mert egyre többen vagyunk, és már nem férjük az asztalra. Kijövünk, és Laci még beszélget kint a gyerekszobában, és Rebeka megáll. Oda megyek Laci bácsihoz, jó? És mondom, hogy most miért imádkozzak. Jó, menjél, várd meg, és mondd el neki. Testvér, ha úgy jössz ide reggel, hogy levetkőzöl minden olyan ellenségeskedés, rossz érzés, megbántódást, amit megkaptál, mert megkaptál, de úgy jössz be, hogy én ezt elengedem, hiszen erről szól ez az egész év. És oda mész valakihez,
hogy kedves testvérem, ebben a helyzetben vagyok, kérlek imádkozz értem. Elhiszed, hogy Isten szelleme megfordítja azt a kapcsolatot, ami odáig még csak kapcsolatnak sem volt nevezhető? Mert ezért van itt Isten szelleme, hogy gyógyítson és vigasztaljon. És még egyetlen gondolat erejéig térek vissza az anyákhoz és a fiakhoz, illetve a fiakhoz és a lányokhoz. A fiakból atyák lesznek. Milyen atyák leszünk? Milyen atyák lesznek fiak? A lányokból anyák lesznek. Milyen anyákká fogtok fejlődni? Ha azon az úton jártok tovább, amin eddig, vagy hogy engeditek, hogy Isten szelleme teljesen átformáljon benneteket. Menjünk tovább a Kolossi levélben. Gyökerezzetek meg, és épüljetek fel ő benne. Sőt, hozzátenném, naponta. A gyökerezzetek meg, és épüljetek föl, szintén nem nehezen érthető dolog, főleg a meggyökerezés. De úgy gondolom, hogy naponta föl kell épülnünk ő benne. Mert bizony van, amikor nem úgy indul egy reggel, hogy már a Szent Szellemmel vagy teljesen fölvértezve, de ő benne naponta épüljetek fel. És beszéltem én már nektek korábban Garfieldról, aki ugye mindig szenved a hétfő reggelekkel kapcsolatban, meg a hétkezdettel. Hallottad egy olyan jó mondást, amit én azóta állandóan szajkozok. Ez a hét is milyen gyorsan elrohant, holnap után már szerda van. Ez fantasztikus. Ugye mennyire más a hozzáállás? Hát nem ezzel kelek föl hétfő reggel, a kutyafáját. Már megint hétfő reggel van. És hol van még a péntek este? Uram, irgalmaz, kegyelmez és adj erőt. Nem azt mondom, hogy rossz dolog, mert odafordulsz Istenhez, hogy adj erőt. Persze, minden napra kérjed az erőt, és kérem én is. De milyen hozzáállás az, hogy Isten szárnyakon, sors szárnyakon bíz bennünk. Jusson eszedbe minden hétfő reggel, hogy nehezen indul a hét, hogy már holnap után szerda van. És tudod, holnap hétfő van, mehetsz a munkahelyedre bizonyságot tenni, mehetsz a boltba bizonyságot tenni az életeddel, a mosolyoddal, adott esetben a könnyeiddel, az őszintességeddel, a szereteted megnyilvánulásával, hogy engeded, hogy megnyilvánuljon a szereteted. De van egy ennél még jobb hírem, hogy ma meg vasárnap van, és ebéd lesz Isten tisztelet után. Testvérem, már megnyilvánulhat benned, halleluja! Már megnyilvánulhat benned a Krisztus szelleme azokkal, akikkel együtt ebédez. Már hazafelé a tömegközlekedési eszközökön már megnyilvánulhat benned. Hú, de jó, és holnap hétfő van, hogy azután kettőben meg szerda legyen, ugye? Tehát már ma ebédnél elkezdheted, sőt, van kávézási lehetőség alkalom után már elkezdheted. Sőt, már el fogod kezdeni az úrvacsora előtt, mert imádkozni fogunk és meg fogunk állni Isten előtt. Az elengedés miatt, az atyák és fiak, az anyák és lányok kapcsolatok a helyreállásáért. Tehát még a hétfőn sem kell megvárni. Már ma bizonyságát adhatod annak, hogy Krisztus benned él. Ha Krisztus benned él, akkor nem bírsz savanyú lenni. Ha Krisztus benned él, akkor nem bírsz ítélkező lenni. Ha Krisztus benned él, akkor egész egyszerűen nem bírsz élettelen lenni, mert benned él. Nem degél, nem él degél benned, hanem benned él. És testvérek, az a folytatása ennek a kolossi idézetnek, hogy erősödjetek meg a hit által. Na, ez egy nagyon jó dolog. A hit egy olyan dolog, amiről szerintem szeretjük beszélni, filozófálni, szeretjük bátorítani egymást, meg épülünk egymás hite által, ám mert ez így van. Erre valók a bizonyság, erre valók a telefonbeszélgetések és személyes beszélgetések, hogy egymás hite által épüljünk. De a hit is szerintem sokkal nagyobb, mint amiről nekünk fogalmunk van, vagy halvány elképzelésünk. Ezt is egy néhány héttel ezelőtt értettem meg, hogy mennyire földhöz ragadtak vagyunk, tanulják a gyermekeink a számok világát. És a végtelen az egy felfoghatatlan dolog. És talán egy kisebb megkérdeztem, de mi van a végtelen után? Hát mondom, nincsen. Jó, hát a végtelen, csak hogy te most végtelen, egy, végtelen, kettő, végtelen, három. Na mondom Istenem, ez a hit. Tudod, azt hiszed, hogy már tele vagy. Nagyon-nagyon tele vagy. Na ez a hit, hogy még azután is van, amit én eddig elképzeltem. Sőt, még azután is van, amit elképzelni sem tudom. Hát jusson eszedbe a végtelen egy, végtelen kettő, végtelen három, és Isten szellemének egy olyan jelenlétét tapasztalhatod meg, ami több, mint a végtelen. És nem kell, hogy fölfogja az agyad, mert nem tudjuk fölfogni. Csak kívánjad ezt, vágyjad ezt, és élvezzed, Isten megadja. Amikor valamire azt mondod, hogy ez előfelüli, akkor
hogy cserél meg az F betűt egy B betűre, hogy ez erőn belüli. És mondd azt, hogy mert Krisztussal van erőm erre is. Jó? Nincsen erőn felüli, de erőn belüli van, amiben Isten beleenged téged és belevezet. Pont azért, hogy erőssé tegyen az ő szellemével. Pont azért, hogy megtapasztal, hogy nem neked kell erősnek lenni, mert az, aki a vállain és a tenyerén hordoz, az sokkal erősebb. És ezért minden erőn belül van, amit ő ad neked, és amit rád bíz. Most elapozunk a Márk Evangélium a 16. rész 17. verséhez. És Jézusról, és arról, hogy akik hisznek, azokat mit követni, fogunk egy nagyon szép összefoglalást olvasni. Testvérek, kapaszkodjatok meg, ez fantasztikus. Azokat pedig, akik hisznek, ezek a jelek követik. Az én nevemben ördögöket űznek ki, új nyelveken szólnak, kígyókat vesznek kezükbe, és ha valaki halálosat isznak, nem árt neki. Betegre teszik rá a kezüket, és azok meggyógyulnak. Ez egy gyönyörű összefoglalása, hogy hova vezet a te hited. Igen. A hited kell ahhoz, hogy minden nap győztes légy. A hited kell ahhoz, hogy elfogad, hogy Isten gondoskodni fog rólad, ha hűséges vagy felé. És a kapcsolataid építésével, akkor ő valóban gondoskodni fog a te szükségleteidről. De a hitnek egy következő dimenziója, amit itt megmutat nekünk, az igen. És egyébként Krisztus ugyanezt élte, bemerítkezett, és utána egyetlen egy evangéliumban van leírva, hogy a galileai Kánába ment mennyegzőre, és ott a vizet porrá változtatta. A többi evangélium inkább arról beszél, tehát valószínűleg elsősorban nekünk nem a vizet kell átváltoztatni porrá, tehát nem ebben akar nekünk példát mutatni, bár ez is egy jó dolog, hanem Jézus elindult, és ahogy erőt kapott a Szent Szellemtől, bemerítkezett, betöltötte a Szent Szellem, elment 40 napra a pusztába, ahol kísértéseket kellett kiállnia, és utána elkezdte mondani azt, amit Isten kijelentett neki, és rajta keresztül akarta megértetni az emberekkel. Elkezdett tanítani, és elkezdett ördögöket űzni. Több evangélium említi, hogy először egy tisztátalan lélek által megköltözött ördögös ember jött, és Jézus ráparancsolt, és meggyógyult. Tehát a hit egyik első megnyilvánulása az ördögűzés volt Jézus életében is, és Jézus is arra húzni, hogy kövessük őt, ugye? És még nagyobb dolgokat is teszünk, amiket ő. Ott van a nyelveken szólás. Erről is hiszem, hogy majd a jövőben fogunk részletesebben beszélni, tanulni és tanítani, mert a nyelveken szólás egy olyan lehetőségünk, amit szintén nem használunk megfelelően vagy eléggé. És tudod, ahhoz, hogy ördögöket űzzél, ahhoz kellenek minimum démonok a környezetedben. Ahhoz, hogy betegeket gyógyítsa, ahhoz minimum betegek kellenek a környezetedben, de például a nyelveken szóláshoz csak te kellesz, és Isten szelleme. Hát használjuk ezt a csodálatos ajándékot azért, hogy Isten ezen keresztül is tanítson bennünket. És még egy kérdés, hogy fiak és lányok, anyák és atyák, és szerettek időt tölteni Istennel? Gyors válasz, igen. Ha fölteszem azt is, hogy és mennyi időt töltesz, akkor erre most nincsen gyors válasz, de nem is várok. Szeretünk időt tölteni az atyával, az ő szellemével. Szeretünk időt tölteni azzal, aki éltet bennünket. Megyek tovább. Atyák, anyák, szeretünk időt tölteni a gyermekeinkkel, a ránk bízottakkal. Mert óriási szükségük van arra, hogy időt töltsünk velük, és Isten szellemét továbbadjuk neki. És az utolsó gondolat itt a Kolossai levélhez. Hálaadásodok legyen egyre bőségesebb. Na hát, ez is az egyik kedvenc témám, ez a hálaadás és az abban való előrelépés. Ami hálaadásunk legyen egyre hangosabb, legyen egyre gazdagabb, mert Isten megállt, csak vedd észre, hogy megállt. És tudjátok, azt javaslom, hogy ne sopánkodjunk a minket körülölelő világ bajaival kapcsolatban, hanem legyünk éberek. Tegnap teljesen ledöbbentem, mert ilyen internetes oldalon még nem találkoztam, és egyébként teljesen ártalmatlan helyen voltam, kutyakölyköket keresgéltem az interneten. És a hirdetések alatt följött egy olyan elérhetőség, hogy titkos szerető viszony létesítésére az első portál Magyarországon. Hát első körben ledöbbentem rajta, hogy már erre is van internetes oldal, hogy lehet úgy, nyilván sok minden másra is van még, de mondjuk ez egy annyira
gonosz módon megalkotott és megszerkesztett dolog, és hozzáteszem, hogyha a gyerekeidnek van internet elérhetősége, és mondjuk kutyakölyköket szeretne kinézni, hogy már mit kér tőled karácsonyra mondjuk, akkor ezt megtalálhatja. És ez még csak a 18-as karika volt rajta. De ne sopánkodjunk, hanem ez bennünket ösztönözön éberségre. Fájjon az, hogy mennyien vesznek el Krisztus nélkül, és érezzük már át végre a szellemünkben, a lelkünkben, hogy szüksége van a környezetünkben élő embereknek Krisztusnak. Éljük már ezt át végre fájdalommal. Tehát mutassunk példát a házasságunkkal, mutassunk példát a kapcsolatainkkal, mutassunk példát a barátságainkkal, mutassunk példát a gyermekneveléssel, gyermekek, mutassunk példát a szüleinkkel való kapcsolattartásban, mutassunk példát a szüleinkkel való tiszteletteljes beszédben. Mindannyiunkat érint Isten igéje, egyikünk sem tud alól kibújni. Tehát adjunk hálát a jól működő, áldott kapcsolatainkért, és legyünk bátrak megerősödni hitáltal a megtépázott kapcsolatainkban. Tedd meg te az első lépés, és áldás lesz rajta. Ha van tönkrement kapcsolat az életedben, akkor az első kérdés, hogy akarod-e helyreállítani? Én hiszem, hogy akarom. Akkor kezdjél el hálát adni az illetőért. Kezdjél el oda járulni Istenhez az illetőért, és kezd el te Szent Szellem által az első lépésed. Én hiszem, hogy Jézus meghalt a halott kapcsolatokért is. Meghalt a beteg kapcsolatokért is. És hogyha fölvitte azt is a keresztfára, akkor nem kell abban égetni magunkat, hogy ez megoldhatatlan helyzet. Nem! Istennek semmi sem lehetetlen. Ugye a 3 hetes ima és bőjt időszak is volt egy ilyen aspektus, hogy a környezetben valóban megélni Krisztus, és egyre hitelesebben bemutatni, és ennek lesz majd nyilván a hiteles emberekkel szintén evangelizációs jellegű sorozat itt a gyülekezetben, hogy bemutassuk, hogy a Krisztussal való élet nem elvont dolog, nem egy elvont tudomány, hanem egy áldott mindennapi gyakorlati élet. És befejezésképpen azt fogom kérni, hogy értsed meg, hogy Jézus közel van hozzád, mert benned él. Amíg nem él benned, akkor szeretnék érted imádkozni az alkalom végén, gyere előre, és ezt megtesszük, hogy él benned. De ha már elfogadtad, mint hogy kezdődik a Kolossai levél 6. verse, mivel tehát már elfogadtátok Krisztus Jézust az Urat, akkor értsd meg, hogy benned él. Értsd meg, hogy mindaz a szörnyűség, amit az interneten és azon kívül, amit a világban látsz, az valóban egyre rosszabb. Tehát Krisztusnak a visszajövetele, a második eljövetelése egyre közelebb van. Ez ébresszen fel arra sarkaljon téged és engem, hogy minél inkább éljük meg a Krisztust, minél hitelesebben mutassuk be a Krisztust, mert emberek milliói masíroznak a pokol felé. És hogyha nem ég eléggé az elveszettekért a szíved, akkor énekelheted feltartva kézzel, hogy jöjj el, Uram Jézus, jöjj el vissza, úgy várunk már téged, akkor ez önmagában csak egy önző felkiáltás. Persze, hogy várjuk vissza Krisztust, és persze, hogy vissza fog jönni értünk. De égjen benned a vágy, hogy akik még nem várják, hogy visszajöjjön, sőt azt sem tudják, hogy vissza fog jönni, csak majd adott esetben lesújtana rájuk a hirtelen meglepetés, ha most Jézus megjelenne, fájjon az, hogy ezek az emberek elvesznének. Tehát Jézus közel van hozzám, mert benned él, sőt általad akar élni. Általad akar élni. Közel van az ő visszajövetele, tehát inspiráljon ezt téged arra, hogy bizonyságot tegyél, és buzdítsad az embereket a megtérésre. Atyák vagyunk és fiak, anyák vagytok és lányok. Az elengedés éve ugye 7 évente volt Izrael népe között, és a 7. hétét végén volt egy ilyen nagy elengedés éve. Nem véletlen, ha belegondoltok, szakemberek kimutatták, hogy a házasságok is 7 évente próbálódnak meg sok esetben. Milyen jó lenne minden 7. évben, ugye a házasságokban is, és megyek tovább az emberi kapcsolatokban, barátságokban a 7. évet bevezetni. De még tovább megyek, milyen jó lenne a naponta 70-szer is bevezetni az elengedésben, mert nem mérgeznék a testedet 7 évig az, amit csak 7 év múlva akarsz elengedni. Belépülöföd majd 7 év múlva, mert muszáj elengedem, de addig, amit elfér. Nem. A naponta 70-szer elengedsz, bántást, megaláztatást, igazságtalanságot, akkor az a te szívednek tesz jót. Tehát a te kardiális státuszodat nagyban javítja. Az Istennel való kapcsolatodat, az Isten szíve szerint valóságodat javítja az. Az Isten szerint való szíved állapotát javítja az, ha megtanulsz naponta 70-szer, 7-szer elengedni. És kedves testvérek,
imádkozni fogunk. Én arra kérek titeket, hogy most mindenki álljon föl. A dicsőítő csapatot megkérem, hogy gyertek vissza. Ima a kapcsolatok helyreállásáért. Aki szeretne személyes imát, kérlek, hogy gyere előre, imádkozni fogunk érte. De ha nem akarsz kijönni a helyedről, akkor is tedd oda most Isten elé azt az embert, akivel a kapcsolatodat szeretnéd helyreállítani. Ha nincs olyan ember, akkor nagyon örülök, de szerintem biztos, hogy mindannyiunknak van olyan ember a környezetében, akivel a kapcsolata egyelőre nem annyira Krisztusi, hogy azt mondjuk boldogan mutogassa mindenkivel. Tehát vidd oda ezt a kapcsolatodat Isten elé, imádkozni fogok, és mondom, aki személyes imát kér, a dicsőítés alatt gyertek előre és imádkozni fogunk értetek. És hogyha ezt így el tudjuk engedni, mert az első része az imádkozásnak az lesz, hogy elengeded azt, amit el kell engedned, és utána pedig Isten fölemel téged az ő csodálatos szelleme által, akkor tudsz jönni, úrvacsorát venni tiszta szívvel, és fölemel tiszta szent kezekkel. Akkor járulhatsz az úrasztalához úgy, hogy áldást remélsz, mert elengedtél mindent, ahogy Krisztus is elengedett neked, illetve Krisztus áldozatáért Isten elengedett neked minden bűnt, és hogy Krisztus minden betegséget eltörölte a beteg kapcsolatokat, és ezért megyünk most oda a mi Istenünkhöz, hogy gyógyítsa meg a kapcsolatainkat, ahol gyógyulásra van szükség. Arra kérek titeket, hogy dicsőítsük Isten egy ilyen imádó szívvel, de egy nagyon komoly megállással ennek az egésznek a kezdetén. Mindenható Isten, köszönjük neked, hogy itt vagy közöttünk a te szellemed által. Köszönjük neked azt, hogy megnyilvánulsz az életünkben, de még jobban meg akarsz nyilvánulni bennünk. Köszönjük azt, hogy atyákká és anyákká, fiakká és lányokká tettél bennünket a te királyságodban, és a ránk bízottakra gazdag áldást akarsz árasztani rajtunk keresztül. Köszönjük, hogy az elengedés éve van a gyülekezetünkben, az életünkben. Köszönjük, hogy te mindent elengedtél, Jézus Krisztus. Köszönjük neked, hogy nagyon szeretsz bennünket, és ezért haltál meg, ezért támadtál föl, ezért vállaltál mindent, hogy az Atya elengedje nekünk azt, amiért a jogos büntetés a halál várt volna rá. Köszönjük neked, Jézus, hogy nem halálra hívtál el bennünket, hanem életre. Köszönjük neked, drága Szent Szellem, hogy erővel akarsz bennünket nap mint nap föltölteni. Köszönjük, hogy meg akarod gyógyítani a kapcsolatainkat, és most hozzuk elé a szívünk minden fájdalmát. Hozzuk eléd a megbántottságot, az elutasítottságot, hozzuk eléd a sértődöttséget, az igazságtalanságot, a jogos vagy jogtalan átoldásokat. Hozzuk eléd mindent, és azt mondjuk, hogy elengedjük. Elengedjük annak az embernek, aki akarva vagy akaratlanul vétkezett ellenünk. Elengedjük, mert te ebben példát mutattál. Elengedünk minden adósságot. Azért, mert arra hívtál el bennünket, hogy szabadok legyünk. És ezt a szabadságot csak akkor élhetjük meg Krisztus benne, ha bennünk nincsenek meg nem bocsátott dolgok. Ha mindent el tudunk engedni, és mi most megvalljuk, hogy fölemeljük a kezeinket, amelyek tiszták és szentek. Fölemeljük a kezeinket hozzád, Jézus Krisztus, mert elengedtünk minden adósságot. Nem akarunk emlékezni a váltásokról, nem akarunk többet szajkozni dolgokat. Egy dolgot akarunk elmondani nagyon sokszor, hogy mennyire szeretünk téged. Egy dolgot akarunk még elmondani, hogy Jöjj Szent Szellem nagyon gazdagon az életünkben, nap mint nap. Töltsél be bennünket, mi használni akarjuk a ránk bízott ajándékokat. Mi élni akarjuk az életet veled, Krisztus. Köszönjük, hogy megbocsátottál mindent, és köszönjük, hogy így jöhetünk hozzá. Fiakként, lányokként, és atyák és anyáként is meg akarunk állni előtte tisztán fölemelt kezekkel. Kérlek téged mindenható Szent Szellem, hogy gyógyítsd meg azokat a kapcsolatokat, amiket most a testvéreid elé hoztak. Gyógyítsd meg azokat az emberi kapcsolatokat, amiket csak nem tudsz meggyógyítani. Adjad azt a szívet a testvéreinkbe, ami meg tudja gyógyítani a tönkretett kapcsolatokat, ami fölemelkedést tud hozni a megbocsátáson és az elengedésen alapulva. Jézus, hatalmas vagy, szabadító vagy, és dicsérjük téged ezért. Amen. Amen.